Hogy kijövés? Ismerős vagy neked. Az orrodnak pedig Csári bátyám jött le az ismerős. Te szóval Csári Kirkó öccse vagy? Az bizony. Erős a zsugában, erős a bugyóban. De úgy hallottam, neked a póker az erőssége. Hát, nem akarok szerény lenni, majd elválik. Bocsi. Mi gond? Kér valaki egy harapást? Minden nap egy alma, és az doktor alma. Nem vagyunk felvék a humorodra, nem veszed észre? Nem baj, nem sértődöm meg. Úr. Bocsánat, nekem van egy 5-ösöm, egy 6-osom, egy 7-esem és egy 8-osom. Csupa kör, utána üti a pult. Hehehe